Én szerintem nagyon fontos, és valószínűleg ez a titka annak is, hogy ez hosszú távon tudjon működni, hogy ezek az apróságok, amik tudni, hogy mi az, amit neki örömet okoz, mondjuk, hogy hazajön a munkából, hogy mi az, amit szeretne a másiktól. Nem feltétlenül arra gondolok, hogy minden este terültérülő asztalkámmal várjam, de hogy igen, azt hiszem, hogy ez az odafigyelés, hogy érezzük meg, hogy mire van szüksége a másiknak. Még ez az is lehet, hogy pont a csendre és az elvonulásra.